Nagyon lényeges meghatás az, amikor a születés után az anya-gyerek kapcsolat, a biztonságos kötődés kialakul. Számtalan vizsgálat bizonyítja, hogy a későbbi egészség, lelki és testi egészség szempontjából is az meghatározó, hogy ez a korai kötődés milyen, és a későbbi életkorban pedig a tartós stressz hatások nagyon komolyan befolyásolják például az öregedésnek a folyamatát. Vannak emberek, akik testileg, lelkileg sokkal tovább maradnak egészségesek. Kelet-európai egészségparadoxonnak nevezik azt a jelenséget, hogy miközben egész Európában javult a férfiak, nőknek az életkilátása 60-as évektől máig, ekközben néhány országban, mint Magyarország, Oroszország, Ukrajna, Baltikum országai, a középkorú férfiaknak romlottak a halálozási jellemzői, és hát nagyon nagy kérdés, hogy mi lehet ennek a magyarázata. Ilyen rövid idő alatt, ilyen nagyfokú változást nagyon valószínűtlen, hogy genetikai tényezők magyarázhatnak, és ezért nagy valószínűséggel, bár ennek a biológiai hátterét még nem sikerült kimutatni, de itt epigenetikai tényezőkről lehet szó, és ez egy nagyon érdekes kérdés, hogy miért nem volt hasonló változás a nők esetében. Tehát, hogy mi az, ami a férfiakat sokkal nagyobb mértékben veszélyeztette ez alatt az idő alatt. Alapvető kérdés, hogy mi lehet a magyarázata annak, hogy éppen a magyar férfiak ennyivel veszélyeztetettebbek, mint a nők, és ezzel összefüggésben valószínűleg nagyon lényeges az, hogy több nemzetközi vizsgálat kimutatta, hogy a magyar társadalom a legkonzervatívabb az európai országok között, tehát a férfi és a női szerepek nálunk különülnek el leginkább, és emiatt a férfiak számára ez a nagyfokú átalakulás, a dominancia helyzet, az helyzetüknek a nagyon súlyos változása, az egy sokkal súlyosabb krónikus stressz tényező volt az ő számukra, mint a nők számára, akik ugyanúgy elvesztették a munkájukat, ugyanabban az élethelyzetben éltek, de mégis ezt teljesen másképp élték meg, hiszen a krónikus stressznél, tartós stressznél a legfontosabb mindig az, hogy a saját élethelyzetünket hogyan minősítjük, mennyiben érezzük azt, hogy számunkra ez a helyzet megoldhatatlan.